Na, hát üdv mindenkinek, ez egy újonnan nyílt sakkcsatorna, és most tulajdonképpen bemutatok egy egyszerű rohamtámadó játékot. Nyilván én játszottam sötéttel. Hát erről azt kell tudni, hogy ezt így neten sikerült összehozni. Gyakran szeretek különböző oldalakon játszani, szóval ez így most összejött. Na, lássuk a partit. Ja igen, ugye nyilván nem fogok túl sok mindent elmagyarázni, mert haladóknak készült alapjáraton a csatorna, tehát jó, ezt a partit mondjuk kezdők is érteni fogják, de akkor lássuk is. Itt az ellenfél E4-jel kezd, ugye nyilván királygyalog a leggyakoribb kezdés, szicíliai védelem, nyilván gondoltam, ha ő már ilyen típussal jön, akkor én is. Itt tulajdonképpen egy normál változatot játszunk. Na most ebben a helyzetben nyilván E5-öt kell lépni, hogy maradjon játék. Ő itt valamiért a huszárral kijött B4-re, és hát nem valamiért, bár itt azt várja, hogy támadjam őt egy A6-tal, és itt sakkot adhasson, kis sunyi. De még azzal sincs különösebb baj, mert egyszerűen leütöm, csak itt a sáncállással majd lesznek problémák. De mondjuk egy esetleges huszár közbenhúzással még jó is lehet, itt mondjuk kifejlődik C4-re, az már problémásabb, mert itt ugye lépni kéne egy F6-ot, ami most jelen esetben nem lehetséges, mert akkor nem sáncolunk el. Szóval kicsit elkalandoztunk a témától. Itt ugye D6-ot lépek, és ő úgy döntött, hogy a D6-omra ad egy jó választ C4-jel. Jó választ, hát mondjuk már nem értettem, hogy mit akar, de minden esetre az előbbi A6 most megérkezik, és ő visszahúzza a huszárt A3-ra. Ugye itt jön egy huszár F6, megtámadom a gyalogját, meg hát alapból ide akartam fejlődni. Kivédi huszárral. Na most itt azt érdemes tudni, hogy szerencséje van, hogy lépett egy C4-et, mert anélkül egyből jönne egy B5, és gyalogvillával fenyegetnék, ami most így ugye nem lehetséges. Sőt, nem is az, hogy nem lehetséges, konkrétan rossz. De maradjunk témánál. Szóval huszár C3, futó E7. Hát ugye nem fenyegette semmi a huszár, de itt egy kötés esetleges közbeiktatással jól jöhetett volna világosnak, amit most így el is felejthet volt a kép. Itt már elkezdtem fejben számolni, mi van, ha megköt, kijövök huszárral, hát erő gyorsan letettem, mert egyszerűen leüt gyaloggal, és tulajdonképpen hiába ütöm vissza a futót, tisztet vesztek. Na persze azért ő se kötött meg. Ugye itt 9. lépésre jött egy futó E2, majd mindketten elsáncoltunk. Na most, hogyha egyszerre sáncol a két fél, itt azt érdemes tudni, hogy azért a támadás, aki korábban sáncol el. Hát én ezt meg is ragadtam, nyilván. Na, odamész, futó D4, futó D4, huszár D4. Különösebb probléma nincs vele. Maximum annyi, hogy ugye a centrum huszár az mindig előny, de itt most láttam, hogy konkrétan semmilyen pontot nem támadok meg vele. Úgy van, ezt most nem kértem ide. Szóval semmilyen pontot nem támadok meg vele, amivel jutok is valamire. Úgyhogy azt látom, hogy ezt a huszárt le fogjuk cserélni nyilván. Na most ő itt megtámadja a huszáromat. Ja, ütöm a futót, vezérrel visszaüt. Hát mondom, tök jó. Itt aztán semmi előnyöm nincs, jó formán. Itt a két huszár itt egymás mögött, ez is egy pozitívum. Nálam meg nagyobbnál nagyobb pozitívumok, hogy a futók be vannak ragadva, és hát a futó, és semmit nem tudok vele kezdeni.
Viszont a sáncállása nagyon védtelen. Tulajdonképpen az is marad, mert nem tudok vele mit kezdeni, de úgy döntöttem, hogy itt egy kicsit elkezdem őt provokálni, és megyek neki egy huszár G4-et, hogy jöjjön csak. Na most itt azt akartam, hogy vagy az F3-at, vagy a H3-at kilépje, mert ezzel meggyengíti a sáncállását, ami később jól jöhet. És az F3-ra nyilván itt, aki gondolja, az itt a vezér B6 sakk az nem jó, mert egyszerűen közbeiktat egy futót, és itt a vezérek lecserélése után borzalmasan állunk, mert itt a centrum huszárt valamelyiket oda teszi, azt kész, nem lehet kiaknázni onnan. Szóval nem is azért, csak az F3 itt igazából itt tényleg meggyengíti ezt a vonalat, és így jó lett volna nekem, de kaptam helyette H3-at, amire vissza is jöttem, mert megláttam, amit akartam. Most itt elkezdtem számolgatni, hogy mi van akkor, ha leütöm a futóval a H3-as gyalogot. Erről is gyorsan letettem, mert rájöttem, hogy sehova nem vezet. Egyszerűen itt a futó meg a vezér tökéletesen blokkol minden vonalat, vagy pontot, amire ráléphetek. Szóval ezt felesleges is volna tovább részletezni. Szóval, ja, itt visszajöttem. Jött egy huszár E3. Na most itt úgy voltam vele, hogy ez baj, mert nyilván ide fog jönni a huszárokkal, és szépen a D5-re. És itt ki kellett aknázni ezt, hogy ide jöjjön, el kellett hárítani, úgymond, és ezt meg is tettem. Itt következett egy futó E6, és ezzel tulajdonképpen, most ha ide jönne huszárral, akkor itt nyilván lecserélnénk az összes figurát, ami még tűrhető játékot eredményez. De ez meg is történt, csak az ellenfél kicsit elhibázta a dolgokat. Ő másik huszárt hozta ide, ez még önmagában nem gond. Na most itt én egy bástya C8-at léptem, hogy a gyalogot megtámadja, nem tudom, számítottam a csodára, hát ha elmegy a huszárra, vagy a még nagyobbra, megtámadja a bástyát, leütöm huszárt, és akkor itt esetleg betámad futóval, vezér C6, már 2 gyalog is lóg, kivédi mondjuk a C gyalogot, ezt leütöm, vissza, cserélgetjük kicsit a figurákat, és itt akkor jön egy F3, és akkor vezér lejön ide G6-ra. Ez így tökéletes lett volna, mert egy az, hogy tisztelőnybe vagyok, 2 itt fenyeget a gyalog leütése, egyszerűen semmire nem tudna játszani, világos, de ez se történt meg. Szóval bástya C8, és akkor 15. lépésnek vége van, akkor futó E3 jött. Na most itt már láttam, hogy na jó, ez a centrum huszár, ez tarthatatlan. Szóval azt elméletben mindjárt leellenőrizzük, de huszárral kellett, hogy üssem először, igen. Ő is huszárral ütött, visszaütő futóval. Na most itt srácok, jegyezzétek meg. A C gyaloggal ütünk. Mindig a C gyaloggal, mindig zárjuk a centrumot, különben az lesz, amit mindjárt láthatunk. Visszaütött a szerencsétlenje az E gyaloggal. Na most itt a C gyalog nyomás alatt van, tehát ahogy mozdul a vezér leütöm, de ez még kisebb baj. Voltam olyan kedves, léptem egy F5-öt. Na most itt nyilván a futót akarom megtámadni, de van egy mellékes célom, és a következő lépés sorozat szemlélteti ezt a célt, mert el is fogom érni. Lehúzza a futót, ja, azt még nem, még először kivárja, hogy megtámadjam, mert van olyan rendes. Most itt nyilván először is tisztázzuk, hogy ilyenekkel, hogy vezér nem tud megmozdulni, például esetleg ide H mezőre, tehát akkor is kiaknázzuk onnan, vissza, megtámadjuk, vissza, futót is megtámadjuk, vissza, tehát itt
semmi játéka nincs egyszerűen világosnak. Így álltunk? Így. Jó. Szóval az F5 után 18. Érkezik egy B3, lezárja a gyalogláncot, különösebb értelme nem volt, mert semmi nem fenyegetett, és akkor itt jön az F4, futót visszaküldi, és akkor F3. Na most ez egy gyönyörű támadás, vezérrel nyilván nem üthet vissza, mert az vezérvesztés. Úgyhogy kényszerítettem arra, hogy üssön a gyaloggal, illetve még ez le, az se jó, mert hogyha mondjuk lép egy ilyet, G3-at, akkor ütöm a vezért. Hops. Ha vezért viszi el, akkor meg én vagyok olyan aranyos, hogy ütöm neki azt a gyalogot, és itt értelemszerűen sötét jobban áll. Szóval adtam neki egy gyalogot, így ajándékba, hogy vigye. Aztán a futót is oda kínáltam, hogy üsse csak le nyugodtan. Ugye megyek a nyílt sáncállásra, mert most leüti. Sakk, ki kell jönnie, jön a bástya, az övé is. És itt tulajdonképpen én állok jobban, de valami ilyesmi is lesz majd a végjáték. Már lassan a végéhez közeledünk egyébként. De ő úgy döntött, hogy nem üti le a futómat, hanem inkább lép egy bástya a D1-et. Gondoltam, ha te így, akkor én is. Én ütöm a futódat, bástyával üti vissza. Na most ilyenkor a bástya összeköttetést ne szakítsátok meg, inkább vezérrel üssetek vissza, mert értelemszerű jön innen egy sakk, és akkor ott az blokkolva van. Így viszont nincs. Szóval be is adtam azonnal, de egyébként meg tök mindegy, mert most megvolt mindenre a terv, hogyha vezérrel üti vissza, akkor itt támadom meg. Még rosszabb. Hops. Oké. Leütötte a futót, vezérgével sakk, és itt még csak arra se hajlamos, hogy kivédje a gyalogot, mert így elpocsékolt egy lépést, és itt lépett egy király H1-et, hát itt nyilván vezér H5, és itt ezt kellene lépni, király H2-t, de hát nem ez történik, mert király G2-t lép. Másik típus hiba, mert itt azt kell észrevenni, hogy a bástya az 2 lépésben mozgósítható, és akkor itt oldalról megy egy sakk, és itt már matveszély fenyeget, rögtön majd a bástya H6 után. De egyébként ezt nem is rakom vissza, mert ez volt konkrétan a lépésem. De most itt aláhúzza a bástyát a gyalognak. Látszik, mit akar? Azt akarja, hogy sakkoljam meg, és itt most szépen itt úgymond antisáncol, hogy semmi baja nincs már ebben az állásban, és valahogy tartja a gyalog előnyt a végjátékig. Hát ezt úgy gondoltam, hogy na jól van, szépen megoldottad. De tudod mit? Nekem nem kell a te királyod most így, hogy az oda menjen, szóval egyszerűen megdupláztam a bástyát, és megfenyegettem az F3-as gyalogot. Na most ő erre kivédte a gyalogot, és itt kaptok egy kis időt, hogy kitaláljátok, mit léptem. De sokat nem fogok várni, szóval állítsátok meg a videót. Idő lejárt. Tökéletes lépés. Itt léptem neki egy E4-et. Most itt azt kell észrevenni, megtámadtam a bástyát, de itt minden rossz. Itt leütni nem ütheti a gyalogot, mert akkor vezér meg parti vesztés is van egyébként. Írja szépen white checkmated. Nyilván, ha meg kivédi valahogy a sakkot, akkor várja, mert itt is mat van, tehát nincs is miről beszélni. Egyszerűen nem tudja úgy kivédeni, hogy ne legyen mat. Következő vari. Ez még talán a legjobb. Leüti a vezérrel a gyalogot, visszaütöm a vezért, visszaüti a vezért,
kap egy sakkot a bástyától. Nos, hogyha itt nem védheti, mert nyilván ütöm a gyalogot, másik bástyát felhozom oda, megduplázok, és akkor itt alátolom majd a másik gyalognak, mat veszély van, nyomás alatt a gyalog. Itt ezen még már most anyagi egyenlőség van. Szóval visszahoztam a hátrányt. Ha itt védi, akkor is ugyanez van, leütöm a gyalogot és megyek majd oda bástyával nyilván. Még esetleg ki tud kényszeríteni egyszer jó poén, ugye. Akkor muszáj lennék leütni. És akkor itt fenyegetem a gyalogot. Aztán itt egy egész jó játékot lehetne kapni igazából ezzel a G5-tel. Megtámadnak királlyal, akkor értelemszerű H6, feljön gyaloggal, és akkor én is megindulok itt a királlyal. Itt ugye el van zárva. Meg előbb-utóbb majd itt a királlyal oda fogok sétálni, erre az E4-es pontra, és E5-ös pontra, és akkor nyilván leszedem a gyalogot, meg utána én vagyok közelebb a gyalogjaihoz, tehát itt végig fogom kaszálni hátulról az egész sort. Na most, a kedves delikvens ez helyett megtalálta a létező legrosszabb megoldást. Azt mondja, megkötöm a gyalogodat, most üssél. Hát igen, csak azt nem vette figyelembe, hogy sakkra fogok beütni. Nyilván adtam egy sakkot, úgy gondolta, hogy leütöm, és akkor cseréljük el a vezéreket. Igazából az se jó, mert hogyha most én itt le is ütöm a vezért, és ő visszaüt, akkor is ugyanez a felállás marad, mint az előbb mutattam, csak itt tisztán elveszítünk mindkét gyalogját, utána meg igazából védhetetlen lesz ez a bástya B2. Azoknak a gyalogoknak ott vége van. De nyilván egyértelmű, visszaütötte a gyalogot, és akkor leütöttem a bástyát, itt a parti vége. Erre feladta az ellenfél, meg hát nem is tud mit csinálni, mert ugyanez a mat fenyegeti. Most ezt nem bírja egyszerűen kivédeni, most itt nem veszítene vezért, akkor mattot kap megint. Nem megy el onnan, elmenekíti a királyt, akkor is leütöm a vezért következő lépésben. Mattokat, matt kombinációban ugyanúgy. Tehát itt nincs miről beszélni egyszerűen. Ups, az nem is lesz matt úgy. Vissza. És akkor itt kap egy kényszerlépést, tehát valamelyik gyaloggal lépnie kell, mondjuk választom ezt, és akkor itt mattot kap. Na, hát ennyit szerettem volna. A jövőben még lesznek ilyen videók, nem is túl távoli jövőben, mert ilyen partiból egyébként nekem sok van raktárom. Na, hát minden jót a továbbiakban. Sziasztok!